Sziasztok! Ti a Retrotech Hungary YouTube csatornáját nézitek, engem pedig Balázsnak hívnak. A mai epizódban az SMSL 100-as szériájának az utolsó darabja kerül górcső alá, amely ezúttal is az Aoshide Audio jóvoltából került hozzám. Ez az eszköz nem más, mint az SMSL AO100-as erősítő. Ezúttal egy kicsit felemás érzésem van ezzel a kis dobozzal kapcsolatban, mert bár az elérhető funkciók tekintetében ismét nagyon kitettek magukért az SMSL tervezőmérnökei, és a termék szemtelenül olcsó is lett, de ez a finom lavírozás az olcsó ár és a funkció gazdagság között ezúttal talán egy picit a hangminőség rovására ment, hogy pontosan mire is gondolok, az hamarosan kiderül a főcím után, és amíg az pörög, ragadjátok meg az alkalmat, hogy feliratkozzatok a csatornámra, akkor hát kezdjük is el! Az SMSL AO100-as erősítő dizájnban és méretben abszolút hozza azt, amit a DO100-as DAC-nál vagy a HO100-as felhallgató erősítőnél már megismerhettünk. Az előlap bal oldalán egy 3 karakterből álló 7 szegmenses LED kijelzőt kapunk, valamint a jobb oldalra került egy forgatható encoder, amelyet benyomva kibekapcsolhatjuk az erősítőt, és navigálhatunk is vele annak a menüjében. Nem tudom, hogy ez véletlene, de a kijelző színhőmérséklete kissé eltér attól, ami a DO100-as DAC-on található. A hátlapon egy pár analóg RCA bemenetet találhatunk, mellette 2 mélynyomó kimenetet, ugyancsak RCA ajzatokban végződtetve, ezután pedig a Bluetooth antenna csatlakozója következik. A hangdobozainkat a 2 pár multifunkciós terminálra csatlakoztathatjuk, amely képes fogadni banándugókat, villáscsatlakozókat, illetve csupasz vezetékeket is. A hátlap jobb szélén találhatjuk meg a szabvány IEC tápajzatunkat, tehát az AO100-as a sorozat többi tagjához hasonlóan beépített kapcsolóüzemű tápegységgel rendelkezik. Az erősítőhöz természetesen jár egy távirányító is a szokásos tartozékok mellett. Az erősítő menürendszere viszonylag egyszerű és könnyen kezelhető, annak ellenére is, hogy a kijelző csak egyszerűbb karaktereket tud megjeleníteni. Az első menüpontban a Bluetooth és a hátlapon található vonalbemenet között válthatunk. A második menüpontban 5 különböző előre programozott hangszínbeállítás közül választhatunk, illetve van egy direkt mód is, amely teljesen kikapcsolja a hangszínszabályzást, valamint egy tón mód is, amelynek a segítségével mi határozhatjuk meg a basszus és a magas hangok mennyiségét. A következő menüben 3 különböző surround módból választhatunk. Ez a funkció az éppen hallgatott zene terét bővíti ki, hasonlóan egyes a 90-es és 2000-es években gyártott mikrohifi rendszerekhez. Mind a hangszínszabályzás, mindezek a surround módok nem éppen olyan feature-ök, amelyekért felhőtlenül lelkesedni tudok, de értem, hogy sokan szeretik ilyen szinten testre szabni a zenei élményt. A következő menüben a mély, az ezt követő menüben pedig a magas hangok mennyiségét tudjuk beállítani. Ez a 2 beállítás ugye szorosan kapcsolódik a korábban ismertetett EQ beállításokhoz. Az ezt követő menüben a kijelző fényerejét módosíthatjuk 8 lépésben, végül pedig a bemeneti jel előerősítésének a mértékét állíthatjuk be alacsony vagy magas szintre. Ez utóbbi akkor jöhet jól, ha a bemeneti jelünk maximális feszültsége 1,2 volt RMS vagy annál alacsonyabb.
Az erősítőt felnyitva elénk tárul a kompakt kis eszköz belvilága. A teljesítmény erősítésért a német Infineon cég MA12070-es erősítő IC-je felel. Ez az IC papíron 270 wattot tud leadni 4 ohmon, de ez az érték 8 ohmos terhelésnél már inkább csak olyan 230 watt körül alakul. A megépítés minősége ezúttal is példás, bár a felhasznált alkatrészeken látszódik a spórolás, gondolok itt például a no-name kondenzátorokra. Ez persze nem feltétlenül jelenti azt, hogy ettől lényegesen rosszabb minőségű lenne ez az erősítő, vagy kevésbé tartós, de az olyan kritikus helyeken, mint például a tápegység, én azért inkább megpróbáltam volna valami ismertebb brand kondenzátorait használni. Ami érdekes, hogy ami a stockfotókon hunyorítva Nichikonnak látszódik, az az elkészült terméken már nem igazán tűnik annak. Az erősítő IC hűtését az SMS-el AO200-ashoz hasonló módon oldották meg, azaz némi hővezető paszta segítségével a keletkező hőt átvezetik az erősítő házának az aljára, tehát ha stekkeljük ezt az erősítőt a sorozat más elemeivel, akkor érdemes az erősítőt a kupac aljára tenni, hogy ne fűtse az alatta levő eszközöket. A hangerő elektronikus szabályozást kapott, amit a JRC által gyártott IC-vel oldottak meg. Az erősítő kimenetén semmilyen relés hangsugárzó védelem nincs, tehát a hangfalainkat csak az Infineon IC-be épített védelem képes az emberi butaság és egyéb katasztrofális helyzetek ellen megvédeni, amely hát csak addig igaz, amíg nem maga az erősítő IC megy tönkre. Nem mondom, hogy ez egy rossz design, főleg, hogy valószínűleg nem egy méregdrága Sonus Faber hangsugárzót kell megvédeni vele. Dancing all around till the disco ball pops, but I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced. A teljesítménye arra predesztinálja ezt az erősítőt, hogy inkább kisméretű szobákban, elsősorban polcsugárzókat hajtsunk meg vele. Persze papíron nem kevés a 2x30 watt 8 ohmon, vagy a 2x70 watt 4 ohmon, de ezek mellé az értékek mellé már 10%-os torzítás van rendelve az erősítő IC adatlapján, szóval a valós kivehető teljesítmény ennél azért jóval kisebb. Az olyan hangdobozokat, mint például ezek a klipsek, vagy ezek a Vintage IMF Compact 2-es monitor hangsugárzók rendesen meg is hajtotta ez az apró erősítő, és egy 10 négyzetméteres vagy az alatti szobában a hangerővel sem lesz semmi probléma. A 20 négyzetméteres nappalimban található Fine Audio F502-eseim már kifogtak az AO100-ason, de igazából ez az erősítő nem is erre való, szóval csak kíváncsiságból kötöttem rá a nagy ágyukra. És akkor beszéljünk egy kicsit a hangjáról is ennek az erősítőnek. Ahogyan azt egy modern D-osztályú erősítőtől elvárhatjuk, a mélyei feszesek és a középtartománya pedig kellően részletes. Ellenben ami nekem személy szerint kevésbé tetszett, az az, ahogy a magas hangokat interpretálja ez az erősítő. Az én ízlésemnek az AO100-as magasai egy kicsit túlartikuláltak és ropogósak. Bár teljesítményben megfelelő párosítás, de például a korábban említett Klipsch polcsugárzóimból mondjuk úgy, hogy kihozta az állatot. A Klipsch amúgy is pillanatok alatt hallgathatatlan tud lenni egy fényesebb tónusú erősítővel, de itt ezt még az is súlyosbítja, hogy ez az erősítő egy kicsit durván és elnagyolva mutatja meg a részleteket a magas tartományban. Sokkal jobb volt a helyzet a Fine Audio F502-es hangfalaimmal, amelyek amúgy is visszafogottak a magas hangok terén, szóval én mindenképpen valami ehhez hasonló karakterisztikájú hangsugárzóval párosítanám ezt az erősítőt, például egy Fine Audio F301-essel, mert egy ilyen Klipschhez hasonló, alapvetően világos hangtónusú polcsugárzónál már egyszerűen csak túl sok lesz a jóból. De persze az is lehet, hogy te pont ezt a hangzást keresed a tökös mélyekkel és a jól megtolt érces magasakkal, szóval éppen ezért is szubjektív minden ehhez hasonló elemzés. Minden esetre a hangszín szabályzó pont arra való, hogy az ilyen dolgokat kompenzálni tudjuk, szóval én is be tudtam tekerni ezt a kis erősítőt úgy, hogy azért számomra is élvezhető legyen a hangzása. A színpad mérete és a hangszerek elhelyezése, meg a többi hasonló dolog az árához képest teljesen elfogadható. Nyilván nem válható el egy olcsó erősítőtől, hogy úgy szóljon, mint egy
több ezer dolláros cucc. Mégis talán ez az a termék a 100-as sorozatból, ahol azt éreztem, hogy nem találták el a tökéletes egyensúlyt az olcsó ár és a hangminőség között. Amíg a DO100-as DAC vagy a HO100-as fejhallgató erősítő tökéletes egyensúlyt mutat ezen a téren, addig az AO100-as esetén ez nem sikerült ennyire példásan. Lehet, hogy egy kicsit feljebb kellett volna vinni a büdzsét, hiszen ha mondjuk rádobnak még vagy $20, talán jobb minőségű alkatrészeket lehetett volna használni, vagy finomítani az MA 1270-es hangján. Például az ugyanilyen erősítő IC-ket használó SMSL AO200-as erősítőnél is már hallható volt, hogy az Infineon IC-k egy kicsit artikuláltabbá teszik a magas hangokat, ellenben ott nem volt hallható semmilyen darabosság vagy karcosság. Stop. No, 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 no. Az SMSL AO100-as alapvetően egy jó kis erősítő, annak ellenére is, hogy úgy gondolom, hogy a hangja megosztó lehet, főleg ha nem a megfelelő hangsugárzókkal párosítjuk. A $130 árát figyelembe véve ez is szinte ingyen van, például az általam korábban tesztelt AIHIMA A07-es is hasonló árba kerül egy jó külső tápegységgel, ellenben az nem tud semmit az AO100-ashoz képest, azon kívül, hogy szól. Viszont a jól szólást, legalábbis az én ízlésemet figyelembe véve, az AIHIMA jobban csinálja. Ugyanakkor, ha a kettő közül kellene választanom, akkor ennek ellenére is az AO100-as kellene inkább, mert sokkal kényelmesebb használni, és nem kell bohóckodni egy külső tápegységgel, ami akár nagyobb méretű is lehet, mint maga az erősítő. Összességében tehát egy ajánlott plecsnit mindenképpen megérdemel az AO100-as, de ha nektek csak a hangminőség az egyetlen faktor, ami számít, akkor találtok majd a piacon ennél jobb alternatívát is, például az SMSL AO200-ast. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, vagy esetleg ha nem tetszett, akkor diszlájkolni. Továbbá, ha még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket! You have to admit, I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me.